100%-os biztonsággal nem tudja kijelenteni, hogy ezek nem magyar kémek voltak, ha jól értem. Még ki tudja kijelenteni 100%-os biztonsággal, hogy azok voltak? Állj ki a Telexért adód 1%-ával. Telex.hu/1%. Szijjártó Péter kedden a Heves megyei Pétervásárán tartott lakossági fórumot. Két igazi legendát sikerült ma nekünk ide elhozni. Tényleg egy legendát látunk ma vendégül, akit még Szergej Lavrov külügyminiszter úr is kitüntetett. Úgyhogy fogadjátok nagy szeretettel Szijjártó Péter külügyminiszter urat. Nagy tapsot kérek. Ukrajna semmilyen módon nincsen felkészülve arra, hogy Európai Uniós tag legyen, és semmilyen módon az élet semmilyen területén nem jelentene hasznot az Európai Uniónak, hogyha Ukrajna belépne. Sokat foglalkoztam az Európai Unió bővítés politikájával, de az érdemek között a háborút még nem láttam. Mert Ukrajna nagyjából ennyi érdemet tudna felmutatni, meg nem érdem. Több százezer ukrán árasztaná el például a magyar munkaerőpiacot. És mi, akik azon dolgoztunk, hogy 3,7 millióról 4,7 millióra növeljük a munkában álló emberek számát, mi nem szeretnénk azt, hogyha magyar emberek 100 000-ei elveszítenék a munkájukat. Mint hogy azt se szeretnénk, hogy az ukrán maffia átjáróháza legyünk. 90-es évekből az idősebbnek azért még van arról emléke, hogy is néznek ki a terepjárókkal ideérkező, nem éppen turista kinézetű, de sokkal inkább pénzbe hajtó ukrán kopaszok. Sokszor. Ugye tudjuk, hogy az ukrán maffia azért az egy fogalom, amit ismerünk. És azt is tudjuk, hogy Kelet-Európában Ukrajna az fegyverkereskedelmi, kábítószerkereskedelmi központként üzemelt a háború előtt is. Azt is tudjuk, hogy az ukrán kábítószerkereskedők, köszönjük szépen, baromi jól vannak, mert ugye a háború az rengeteg kábítószert is felhasznál. Tehát az a helyzet, hogy egy ukrán csatlakozással szó szerint megnyitnánk az utat az ukrán maffia előtt Európa, meg a mi országunk felé. Vannak még olyan kérdések, amiket begyűjtöttünk. Tiszapárt, ledobott atombomba, honvédség, és egyébként az ukrán titkosszolgálati akciónak van-e köze a Tiszapárthoz? Hát most nézzék, attól függ, hogy milyen erős a képzelőerőnk. Tehát ugye csütörtökön elővesznek egy felvételt, nem tudom én mikorról, ahol a honvédelmi miniszter óriási botrány tényleg, hogy ilyet mondta, hogy föl kell készülni, megvédeni az országot, ha a szomszédban háború van, hát tényleg felháborító. Beharangozott összíti beszédként ezt elmondja, másrészt az ukránok meg bejelentik, hogy magyar kémhálózatot számolnak fel. Hát mindenkinek a képzelőerejére bízom, hogy mekkora véletlenek vannak a világban. Kapott erről információkat? Kiderült valami, hogy kik voltak ezek az emberek, akiket elfogott az ukrán titkosszolgálat Kárpátalján? Semmifajta olyan formális vagy informális tájékoztatás, adat vagy információ nem áll a rendelkezésemre, ami cáfolná azt, hogy itt egy lejárató hadjárat zajlik Magyarországgal szemben. Semmilyen ezzel ellentétes információval nem rendelkezünk. De akkor ezek nem magyar kémek voltak, azt mondja most? Vagy mit lehet tudni ezekről az emberekről? Volt közük Magyarországhoz? Semmi olyan információ nincs a birtokomban, ami azt megerősíteni. Akkor a 100%-os biztonsággal nem tudja kijelenteni, hogy ezek nem magyar kémek voltak, ha jól értem. Még ki tudja kijelenteni 100%-os biztonsággal, hogy azok voltak? Kérdezem, mert ugye az ukrán titkosszolgálat ezt állítja. Ezt mondom, semmilyen olyan információ nincs a birtokomban, ami alátámasztaná az ukránok vélekedését. Semmi, nulla. Magyarország ellen példátlan titkosszolgálati támadás indult az elmúlt napokban. Az összehangolt lejárató akciót Ukrajna indította Magyarország ellen, azért, hogy ellehetetlenítse az uniós tagságról szóló szavazási kezdeményezésünket. A Védelmi Tanács mai ülésén az is kiderült, hogy az ukránok az akció végrehajtása érdekében felélesztették magyarországi kapcsolataikat is, és egy magyar párt segítségével támadást indítottak a Magyar Honvédség ellen. Ezzel egy magyar ellenzéki párt tevékeny szerepet vállalt egy ukrán titkosszolgálati akcióban. Olyan információ van-e a birtokukban, ami alátámasztja, hogy valódi kapcsolat lehet a magyar ellenzéki párt között, amiről beszélnek, illetve az ukrán titkosszolgálat között? Orbán Viktor is erről beszélt a Védelmi Tanács ülése után. Igen, hát nézze, először is a Tiszapártnak ebben az ügyben leginkább megnyilvánuló szereplője
egy olyan ember, aki, ha jól értem, NATO tanácskozáson dicsőség Ukrajnának felkiáltással zárja a felszólalásait. Ez szerintem egy nagy probléma. Tehát valaki vezérkari főnök, és dicsőség Ukrajnának így zárja a NATO tanácskozáson a felszólalásait. Hát ha egy vezérkari főnök nem úgy gondolkozik, hogy dicsőség Magyarországnak, hanem dicsőség Ukrajnának, azt szerintem egy óriási nagy baj. Tehát én a helyében nem lennék erre büszke, és a helyében lehet, hogy nem vállalnék további közszerepléseket ezek után. Aztán beharangoznak egy óriási botrányt, amiről kiderül, hogy ugye egy ilyen könnyűsúlyú, szárnyas, hát hogy is mondjam, rossz emésztési problémáiból fakadó jelenséggel lehet azonosítani, majd másnap az ukránok azt állítják, hogy magyar kémhálózatot számolnak fel. Hát még egyszer mondom, vannak persze a naivitásnak, vagy nevezzük úgy a túlzott jóindulatnak különböző szintjei, de hát ha valaki azt gondolja, hogy ezek így véletlenül rakódnak egymásra, hát akkor annak a naivitását irigylem, maradjunk ennyibe. Akkor nincs kézzelfogható bizonyítékuk a kapcsolatra? Hát kérdés az, hogy ön ezt kézzelfoghatónak minősíti-e, vagy egyszerűen észszerű magyarázatnak. Mit szólt hozzá, hogy most azzal vádolják a Tisza pártot, hogy összejátszhat, vagy sőt, hát kapcsolata van az ukrán titkosszolgálattal? Hát ahogy elgondolkodik rajta az ember, ez a volt vezérkari főnök egyébként, vagy ahogy összefüggések tömkelege játszik össze egyébként ebben a dologban. Itt ezek csak még szóbeszédek. Találgatások. Én már semmit nem tudok csodálkozni, mindent el tudok képzelni, hogy lehetséges. De nem bizonyított. Azokról mindent el tudok képzelni. Ezt is, hát azért ez egy súlyos vád, hogy egy külföldi titkosszolgálattal kapcsolatban áll az egyik legnagyobb magyar párt. Hát de amilyenek, el tudom róluk képzelni, sajnos. Ahogy eddig viselkedtek, minden elképzelhető róluk. Sajnálom, hogy ilyen magyarok vannak. Feltételezni sok mindent lehet, de kizárni semmit. Úgyhogy azt is tudom, hogy az feltételezés marad mindaddig, amíg be nem bizonyosodik. Kellenének bizonyítékok is minden oldalról. Hogy aztán lesznek vagy nem, az meg befolyásolja, hogy nem mindent szoktak, titkosszolgálati dolgot, nem mindent szoktak előteregetni. Romániában május 18-án tartják az elnökválasztás második fordulóját, aminek az első fordulóját az a szélsőjobbos Giorgia Simion nyerte, akiről tavaly a Fidesz frakcióvezetője Kocsis Máté azt posztolta a Facebookon, hogy szélsőségesen magyar ellenes. Na ezt a Giorgia Simion dicsérte meg Orbán Viktor múlt héten Tihanyban az apátság avatóján. Simion úr ezt mondta, idézem: most a nemzetek Európájának, a keresztény Európának van itt az ideje, amelyben harcolni fogunk a jogunkért, hogy európai polgárok legyünk. Ezt nem Magyarországon mondták, hanem a szomszédos Romániában. Teljesen egyetértünk. Történelmi sorsközösségben élünk a románokkal, nem szólunk bele a most folyó román elnökválasztási küzdelembe, de annyit üzenünk innen, a Kárpát-medence közepéről, szimbolikus helyről, hogy biztosítjuk Románia népét és jövendő elnökét, hogy mi az összefogás és az együttműködés talaján állunk, ezért semmilyen elszigetelést, politikai retorziót nem fogunk támogatni Romániával és annak vezetőivel szemben. Simion megköszönte Orbán Viktor szavait, a romániai magyar párt az RMDSZ elnöke viszont egy videóüzenetet tett ki, amiben közölte, hogy Simion nem barátja a magyaroknak. Giorgia Simion magyar ellenes. Giorgia Simion úgy került a politikába, hogy az Újvölgyi magyar katonai temetőt, első világháborús temetőt földúlták. Giorgia Simion nem szuverenista, ő illúzionista. Ő nem keresztény, ő sarlatán. Giorgia Simion minden idegében, minden porcikájában azt az elvet képviseli, hogy Romániában a magyaroknak nincs helye. Tavaly Kocsis Máté azt mondta, hogy egy szélsőségesen magyar ellenes politikus, illetve a pártjáról, az AUR-ról közölte ezt a Fidesz frakcióvezetője. Ehhez képest most pénteken Orbán Viktor mégis megdicsérte Simion urat, amiért a nemzetek és keresztény Európát szeretne ő is. Mi változott az elmúlt egy évben, hogy szélsőségesen magyar ellenesnek tartották, aztán most már megdicséri a miniszterelnök? Hát ha jól értem, akkor egy olyan mondat, vagy egy olyan gondolat hangzott el, amelynek értelmében Magyarország kormánya
mindig definíciószerűen készen áll a szomszédos országokban megválasztott vezetőkkel az együttműködésre. Hát nézze, mondhatnánk ennek az ellenkezőjét is, de akkor meg joggal kérdezné tőlem, hogy az milyen külpolitika. Tehát én nem tudom, hogy az jó stratégia lenne, hogyha mondjuk azt a célt tűznénk ki magunk elé, hogyha valakit megválasztanak egy szomszédos országban, akkor nem működjünk vele együtt, sőt legyünk... Bocsánat, őt még nem választották meg, tehát még csak kampány van. Igen, de hát a miniszterelnök mit mondott, hogy készen állunk ugye a közös munkára egy megválasztott elnök, hogy kit választanak meg Romániában, az a román állampolgárok dolga. Hát majd mégis a magyar ellenes jelölt szavait dicsérte meg, és nem a másik jelölt szavait. Majd meg fogják választani a saját elnöküket. Nézze, én egy dolgot tudok önnek mondani. Szerintem a határon túlélő magyar közösségeknek az az érdeke, hogy az anyaország meg a lakóhelyükként szolgáló ország között jól legyen az együttműködés. 1. 2. A magyarok jogaiból, ha valaki, akkor mi jottányit sem engedünk. Másrészt pedig mi minden egyes lépésünket, ahogy eddig is, ezután is mindig az adott területen élő magyarok képviselőivel fogjuk egyeztetni, jelen esetben az RMDSZ az RMDSZ-nek van egy világos álláspontja, az RMDSZ elnökével a miniszterelnök a napokban is beszélt, mi is rendszeres kapcsolatban állunk, tehát minden lépésünket egyeztetjük, a magyarok jogaiból jottányit sem engedünk, ugyanakkor pedig arra fogunk törekedni, hogy Magyarország és Románia között a lehető legjobb legyen a kapcsolatrendszer. De akkor ön nem tart attól, hogyha Simeon urat elnökké választják? Ő például 2023-ban arról beszélt, hogy Románia a Dnyesztertől a Tiszáig tart. Illetve a pártja az rendszeresen súlyos magyar ellenes kirohanásokat tesz. Van aktivistájuk, aki folyamatosan jogi úton próbálja lehetetleníteni azt, hogy magyar lakótelepülések használhassák a magyar felirataikat, a székelyzászlót. Mit gondol ezekről az ügyekről? Amit természetesen elfogadhatatlannak tartok. Miniszterelnök úr azt mondta, hogy akit megválasztanak Romániában elnöknek, azzal Magyarország együtt fog működni. És szerintem ez rendben van. Akkor hogy lehet, hogy a román jelölt Simeon, ő ezt egy támogató üzenetnek értékelte, és meg is köszönte Orbán Viktornak, hogy kiállt mellette? Hát ezt kérdezzék meg Simeon úrtól, hogy miért értékelte így. Tehát akkor ön szerint az, hogy Orbán Viktor arról beszélt, hogy Simeon úr keresztény és központú Európát, nemzetek Európáját szeretne, és ez üdvözlendő, az nem egy kiállás? Mert a másik jelöltről semmi ilyesmit nem mondott, aki egyébként nem magyar ellenes. Én szerintem Magyarországnak az érdeke, hogy a szomszédaival együttműködjön, a szomszédországok politikai vezetésével együttműködjön, pontosan a határon túlélő magyarok érdekében. Ahhoz mit szólt egyébként, hogy Orbán Viktor dicsérőleg beszélt most múlt pénteken a szélsőjobbos román elnök jelöltről, akiről korábban azt mondták, hogy szélsőségesen magyar ellenes? Az szerintem hiba volt, de ennyi a véleményem róla. Talán közös vonások vannak, hogy ő is erősen jobboldali, meg Orbán Viktor is. Mind a kettő szereti a hazáját. Itt már csak egy a kérdés, hogy nekünk együtt kell élni egymás mellett. Románnak, magyarnak, szlováknak, mindenkinek, és együtt kell egymással élni. Úgy, hogy szeretjük is a hazánkat. Szerintem a külpolitikának egyáltalán nem az kell, hogy legyen a lényege, hogy elutasítsunk mindenkit. Szomszédainkkal jóba kell, hogy legyünk, és optimistán kell a jövőre gondolni. Másképp nem. És azt kell keresni, az egyezőségeket kell keresni, és azok sokkal több egyezőség van, mint ami szétválaszt bennünket. Nem tart attól, hogy egy olyan elnöke lehet Romániának, aki azzal indította a karrierjét, hogy magyar katonák sírját gyalázták meg a Húz völgyében, majd utána többször szélsőségesen magyar ellenes szövegei is voltak, akár a pártjában lévőknek is? Én abban vagyok biztos, hogy Magyarország ezentúl is, mint ahogy eddig is, mindent meg fog tenni a határon túlélő magyar közösségekért, és az ő jogaikat mindig ki fog állni, bárki legyen egyébként, bármilyen színezetű legyen a szomszédos ország politikai vezetése. A mi politikusaink, hogyha belegondolok, most konkrétan Szijjártó Péter már az, aki legrégebb óta tölti be ezt a posztot. A román elnök az meg most kezdi a pályát. Tehát őnek is majd meg kell tanulni ezeket a dolgokat, félrepakolni szépen. Igen. De azért már elkezdte 6 évvel ezelőtt magyar katonasírokat gyalázott, meg úgy indult a pártja gyakorlatilag. Szerintem... Nem ad okot aggodalomra legalább? Nem mondanám, hogy ő politikus volt. Tehát... Akkor benő a feje lágya, amikor valaki pozícióba kerül? Szemben muszáj, hogy benőjön. Velünk kell szemben muszáj, hogy benőjön. Én úgy gondolom, hogy Orbán Viktor az összes szomszédainkkal pozitívan áll hozzá, és még hogyha köbdösik is, ugye, már köbdösik őt is, meg Szijjártó Pétert is, és mégiscsak letörlik magukról, és mindenkivel
úgy beszélnek, hogy jól jönnek ki belőle. Ahhoz mit szól, hogy Orbán Viktor megdicsérte a szélsőjobbos román elnök jelöltet a múlt héten? Hát erről nem hallottam. Egy szélsőségesen magyar ellenesnek tartott elnökjelölt vezet most, vagy nyert az első fordulóban. De hát miért dicsérte meg? Hát hogy nemzetek Európáját és keresztény Európát szeretne a Simeon úr is, ezt mondta Orbán Viktor, és hogy ebben egyetértenek. Nem a Simeon urat, őt nem ismerem, Orbán Viktort ismerem, hogy miért mondott ilyet, azt tőle kell megkérdezni. De hogyha ez bebizonyosodik, akkor annak következménye lesz biztos, de értem. Nem gondolta ő azt komolyan szerintem, vagy valamit félreértettek, hát nem tudom. Orbán Viktorról nem tudok elképzelni rosszakat.